Csak azért, mert idős, azért tiszteljék? Igen, csak azért. Én, ha gyönyörködök abban, hogy a gyerekemnek milyen fantasztikus élete van, az annál nagyobb gyógyító erő nem kell. Két dolog miatt hajlandóak erőfeszítéseket tenni, vagy érdekből, vagy félelemből. A nagyszülőként az unokákhoz kell kapcsolódni. A bölcs mindig soha nem az aktív generációhoz kapcsolód. Érzelmileg éretlen 40-50 évesek vannak. Aki érzelmileg valamelyest éred, az odafigyel egy másik ember érzéseire. Az azért nem megy bizonyos határon túl. Nagy szeretettel köszöntök mindenkit, Bedő Imre vagyok, és ez itt a Férfiak Klubja mentor csatornája azoknak, akik férfiként és nőként szeretnének megszilárdulni, megerősíteni gyökérzetükben, értékrendjükben, és látni is akarnak a pályán, annak érdekében, hogy a férfi-nő szövetségben, az élet továbbadásában egy olyan fajta keretrendszerrel rendelkezzenek, ami biztos, hogy sikerre viszi az életüket. Tehát ez a közössége és ez a csatorna ezzel a szándékkal épül, és falatonként, videónként olyan témákkal jövünk, amiről nem sok helyen beszélnek. Nagyon szerteágazó módon, tehát mozaik darabok, pixelekből rakjuk össze a képet. De merem remélni, hogy mindegyik videónak van olyan veleje, hogy az hasznos lehet az életed valamelyik szakaszában. Akkor is, ha készülsz erre az életre, akkor is, hogyha benne vagy hogyha túl vagy rajta, akkor ezzel másokon is tudsz segíteni mindazon, amit itt hallasz. Én ezt az egészet a mi kultúránkból fordítom le, és az én nyilván életemből, ami nagyon szerteágazó módon hihetetlen sok tapasztalásba kényszerített. Most sokszor érintem a generációs összefonódást, most a fiatalokhoz is szólok, meg a szülőkhöz is, de a nagyszülők szerepéről fogok beszélni, mert nagyon érdekes jelenség van, és a nagyszülők azok, akik úgy érzik, hogy nincs rájuk szükség, hogy mellőzve vannak, az ő szenvedéseiknek és tehát az áldozatuknak a gyümölcseit nem tudják átadni, mert senki nem kíváncsi rájuk, sőt, kifejezetten figyelmetlenek velük, kifejezetten elutasítóak, bunkók, lábtörlőnek használják, vagy semmilyen kapcsolódás nincsen, vagy egyszerűen csak lenézik, kőkorszaki szakinak tartják. Szóval olyan fajta bonyodalmak vannak, aminek nincsen mindig reális alapja. Tehát nincs olyan jövő nemzedék, akár szülő, akár unoka nemzedék, amelyik nem veszi át az idősebbek tapasztalatát. Nincs sikeres nemzedéke nélkül. És ezért most egy picit érintek néhány dolgot, ami a nagyszülőket illeti. Az első mindjárt a nagyszülőknek a közelsége. Hogy vajon mennyire félünk attól, hogy a nagyszülők bejöjjenek a mi életünkbe. Hogy szükség is lenne babysitterre, de azért ne jöjjenek túl közel. Gondoljunk bele, hogy most már nemrég voltam egy rádió műsorban, és az arról szólt, hogy pont a nagyszülők szerepéről szólt, és megkerestek rengeteg vidéki családot, mert azt hitte a Kossuth Rádió, hogy vidéken még találnak olyan családokat, ahol együtt élnek a különféle generációk, és kiderült, hogy vidéken is alig-alig van olyan, aki megmerné kockáztatni, hogy a nagyszülők, a szülők, és ilyen értelemben az unokák is nagyon közel, vagy akár egy fedél alatt még akkor is a külön lakásban laknak, mert a régi világban is úgy volt, hogy elől a nagyházban lakott a szülő meg a gyerekek, és hátul a kicsibe költöztek mindig hátra az idősödő nemzedék, és ez így ment generációról generációra. Egyszerre igaz az, hogy már vidéken sem tudnak együtt élni a nagyszülőkkel, viszont a rádióműsor alatt nagyon sok olyan bejegyzés, vagy nem tudom, SMS, meg mindenféle üzenet érkezett, hogy nagyon sokan együtt élnek, és hogy milyen fantasztikus. Tehát van egy bizonyos kör, aki ezt meg tudja oldani. Most azért olyan nehéz az együttélés, mert egyel korábbi videóban azért beszéltem arról, hogy nem akarják elengedni a szülők a saját gyerekeiket, és azok a gyerekek, akik nincsenek önállóságra nevelve, ezek életük végéig hibáztatják a szüleiket, de akik nem engedik el, azok helikopter szülőként folyamatosan ott lebegnek a gyerekeik feje fölött, és mindenbe beleszólnak. Hogyha ráadásul ez a párból az egyik, vagy a nőnek, vagy a férfinak a szülői, akkor ez egyenlőtlenséget is generál, tehát nem elég, hogy ez vádolja a szülőt, az meg folyamatosan beleszól mindenbe, és szét is szakítja, mert csak az egyik oldalt favorizálja, meg pártolja. Ez valóban egy súlyos probléma lenne. Tehát ahhoz,
hogy a nagyszülők és a szülők és az unokák generációja sokkal szorosabb kapcsolatban tudjon maradni, és ezek az egész életüknek a tapasztalatát át tudják adni, ahhoz egy hihetetlen magas intelligencia szükséges. Tehát szükséges az, hogy ne szóljak bele a másik életébe, hogyan engedjem el. Pont az idősebbek részéről is, nyilván a fiatalabbak részéről is, hogy belemegyünk ebbe is, hogy onnan mi szükséges, de amikor azt mondom, hogy nagy intelligencia szükséges, hogy én önuralommal, tehát egy belső erő és intelligencia is szükséges, hogy én önuralommal és az intelligenciámmal rájöjjek, hogy mikor állok meg, hol hallgatok, mikor beszélek, hogyan beszélek, mit teszek ehhez hozzá. És amikor erről beszélek, akkor azért vegyük figyelembe, hogy régen ezt az írástudatlan parasztok, akik bele voltak kényszerítve, hogy egy portán lakjanak, ezt tudták. Tehát milyen érdekes, hogy ezt a nemzedéket, tehát az önuralom, ami kell ehhez, azt korábban a külső kényszerek tanították meg. Mindenki megtanult uralkodni magán, mert hogyha rosszul beszéltél a kocsmába, egyből pofán vágtak. Tehát nem úgy volt, hogy akkor még beszéltek a lelkedre, meg nem tudom mi, vagy gyerekként. Hát gyerekként is, hogyha nem úgy reagáltad le, ott azért azonnal megvolt a maga retorziója ennek, és mindenki egyfajta kényszer hatása alatt önuralomra tudott szert tenni. Pontosan megtanulta, hogy kivel meddig lehet elmenni, mikor emelheted fel a hangod, és mikor nem, mikor kell megszólalni, és mikor nem, mit kell mondani, és mit nem. Ez egyszerű, a külső korlátok hatására a legegyszerűbb írástudatlan emberek is megtanulták. És később, amikor együtt kellett élni, akkor volt egy önuralom, és tudta, hogy akkor is befogom a számot, mert nem az én dolgom, és mi nekünk együtt kell élni ezen a portán, mert nem volt kiút, nem volt más, össze voltak kényszerítve, nem volt ahova elköltözni. Tehát ott is, hogyha nem akarta, hogy retorziója legyen, akkor meg kellett ezt oldani, de ezt már hozták gyerekkorukból, vagy fiatalabb korukból, ahol azért nem volt bocsánat abban a világban, nem volt idő, nem volt energia, hogy örökké kérleljék, imádkozzanak, hogy légy szíves, ne csináld ezt még egyszer, és légy szíves, tényleg ne csináld még egyszer, tényleg ne csináld még egyszer, hanem amikor másodszor csinálta, akkor meg is kapta magáét, azt sőt többet nem csinálta. De ezt ma szörnyűnek tartjuk, ezt ma azt mondjuk, hogy úristen, ez milyen szörnyű. Mi ennél sokkal intelligensebbek vagyunk, mi ennél sokkal előrehaladottabbak vagyunk, mi ennél sokkal okosabbak vagyunk, mi ennél sokkal műveltebbek vagyunk, milyen sokkal többet utaztunk, tapasztaltunk. Azért a 21. századi ember, hát az mérföldekkel van a 19-20. századi ember fölött, a nagyapáink, dédnagyapáink fölött, és még sincs annyi önuralom és intelligencia, hogy együtt lehessen élni. Sem az egyik nemzedékben, sem a másikban, ugye? Előrébb vagyunk, vagy nem. Meg tudjuk csinálni, vagy nem. Nagyon nagy szükség lenne a tapasztalatok átadására, hogy ugyanabban az értékrendi körben nevelkedjenek a gyerekek, hogy a nagyszülők kapcsolódjanak a gyerekek neveléséhez, és a babysittereknél biztos, hogy sokkal jobbak lennének, mert ugyanaz az értékkör lenne, ha ezt az együttműködést ki lehetne simítani. És ugye nyilván ennek az önuralom mind a két oldalon, és az intelligencia, egyszerűen nézzünk magunkba, és kezdjük el ezt edzeni, mert ez nem igaz, hogy ilyen gyenge nemzedékek vannak, akikből ömlik kifelé, amit ők úgy gondolnak, a nagy igazság egyfolytában, ami lehetetlenné teszi a nemzedéki együttműködést. A szülők és nagyszülőkre mind vonatkozik, és a fiataloknak azért mondom, hogy erre készüljenek fel. Nincs más együttműködési mód az emberek között, mint az önuralom, és az intelligencia és a szeretet együttműködése. És a szeretetre azért szeretnék kitérni, mert van a lábtörlőnek használt nagyszülők, tehát akikkel a szüleik, nagyon sokan panaszkodnak már erről, akikkel a gyerekeik, 40-50 éves gyerekekről beszélek, úgy beszélnek, mint egy rongyal a saját 70-80 éves szüleikkel. És itt mindenképpen meg kell említeni, ez is egy régi témám, az érzelmi fogyatékos nemzedéket. Tehát, hogy érzelmileg éretlen 40-50 évesek vannak. Aki érzelmileg valamelyest éred, az odafigyel egy másik ember érzéseire. Az azért nem megy bizonyos határon túl
a szóhasználatban, a sértegetésben, csak azért, mert nem méltó önmagához sem, de az egész kapcsolódáshoz sem. Értjük ezt? Tehát mindenek előtt nekünk fókuszálni kellene a gyereknevelésnél arra is, hogy a szülőkről beszélek, hogyha nem akarnak olyan nagyszülővé válni, mint azok a nagyszülők, akikkel úgy beszélnek a gyerekek, a 40-50 éves gyerekeik, mint egy kapcarongya, akkor ideje korán kell gondolkodjanak arról, hogy érzelmi fejlődést hogy biztosítanak a gyerekeikkel, hogy ők képesek legyenek átérezni más embereknek az okozott dolgokat, hogy ők viszonyuljanak másokhoz, hogy ők nyitott szívvel figyeljenek egyáltalán másokra, ne csak saját magukra, hanem a környezetük dolgait is figyelembe vegyék, és el tudják helyezni, hogy ők a világnak egy pici porszeme, egy pici része. Nem az ő világukban van a többi ember, hanem az egész világban mi porszemenként vagyunk benne. Rengetegszer beszélek erről, itt-ott, még egy könyvet is fogok elő, hogyan lehet ezt megcsinálni, de nagyon-nagyon fontos, hogy erre külön fókuszálni kell, mert ez lehet az érzelmi intelligencia, az érzelmi fejlesztés, a pszichoszociális érettség lehet az, ami miatt önmérsékletet gyakorol egy 40-50 éves, és odafigyel arra, hogy mit okoz a szülőjének, hogy milyen szavakat használ, hogy beszél, hogy követelőzik, hogy mossa föl vele a padlót, mert tudatában van, hogy mit okoz. És mert van benne egyfajta tisztelet, és itt jön el ez a része, ugye, tehát, hogy az idős generáció tiszteletére való nevelés az régen egy előírás volt. Ma ez nincsen. Csak azért, mert idős, azért tiszteljék? Igen, csak azért mesterségesen kell kialakítani ezt a tiszteletet. Azért, mert aki idős, az előtted jár, többet tapasztalt, többet szenvedett, többet letett már az asztalra. Egyszerűen nehezebb neki esetleg, mert olyan öreg. Tehát egy mesterséges, megkövetelt kialakítása volt a tiszteletnek, de ennek megvan a maga alapja. És nagyon érdekes most ugye, hogy a 10 parancsolatot mindenki tudja, hogy létezik, de nyilván nem tudjuk a parancsolatok mindegyikét, de én azért figyelmükbe állom, hogy a 4. parancsolat az arról szól, hogy tiszteld anyádat és apádat. Tehát ez a 10-ből összesen csak 10-et mondunk, hogy legyen csak 10, az eléggé le van szűkítve, abban ez benne van. Tiszteld anyádat és apádat, és ez az első olyan parancsolat, ami keresztény kultúránk alapkövébe a Bibliában, hogy ami az ígéret fűződik. Azelőtt voltak parancsolatok, ezt csináld, fogba száll. De az, hogy tiszteld anyádat és apádat, hogy hosszú, boldog életet élj. Tehát ahhoz, hogy jó életet élhess hosszú ideig, annak ez alapfeltétele. Most nem akarok ebbe belemenni, de ez önmagában egy olyan mélység, ami most aztán legyűrűzik, hogyha azt úgy nevelték volna a gyereküket, akik már most nem tisztelik a saját szüleiket, és a gyerekeiket se nevelik erre, azok majd öregkorukban jól meg fogják ezt kapni. Egyik se tisztel senkit, egyik se vesz át semmilyen tapasztalatot a másiktól, egyik se hallgat a másikra, és akkor csodálkozik, hogy mi egyre lejjebb épül, mert nem tud beépülni ez a tapasztalás, és mindenféle YouTube-ról, onnan próbálnak ugye valamiféle tudást összevarázsolni, ezerszer nehezebb, mintha a YouTube-os tudást már ráépítenék egy létező generációs tudásra. Aminek az alapja az, hogy mesterségesen megkövetelte a kultúra egészen a 20. század derekáig, amikor is a tudomány elárasztotta, és a nevelés tudomány hirtelen azt mondta, hogy minden, ami volt, az rossz, és kinyitotta, és ezerféle módon lehet ma már csinálni, de az eredményei, ami körülöttünk van, a belső megerősödés, a terhelhetőség, a képességek mind romokban vannak. Ilyen durva ez a helyzet, ugye? Tehát nem lett jobb. És ez azóta történik, hogy beszüremkedett ez az üzleti, tudományos világ, mert tudományos alapokon van, de üzleti az a lényeg, hogy ezerféle módszert mondanak, hogy mindegyiket megveszed pénzért. És utána elviszed a gyermekeidet, te is magad is eljársz mindenféle képzésekre, mindenféle tanfolyamokra, mindenféle workshopokra, és mindenféle ilyen, szellemi pótlékokat próbálsz, hogy ha jobb lesz, az mind üzlet. Elvittek ebbe az irányba, ahelyett, hogy vannak alapvetések, hogy tiszteld anyádat és apádat, ennek a nevelése megtörténik, és utána meghallgatod, amit ők mondanak, átveszed azt a tudást, beépíted, amit tudsz, úgyis máshonnan rengeteget kell gyűjtsél. Úgyis kell rengeteget, de ő is jól érzi magát, hogy átadta.
Te át tudsz venni valamennyit tőlük, mindent nem. Mindent ők se tapasztaltak, ők se tudnak. Úgyis a többit máshonnan kell begyűjtsd, viszont van egy olyan viszony, ami hozzátesz az életedhez, mert nyugalom van, béke van, tisztelet van, szeretet van, mind a két oldalról, mert hogy ez gyűrűzik le, és minden nemzedék ugyanezt megélte, és nyilván, aki tisztelte anyját és apját, és ez fölfele megy, az ugye utána meg fogja élni később majd az ő saját öregségében, hogy az ő gyereke hogyan fog vele viselkedni, és így tovább. De akik nem tisztelik, az 2-3 generáció múlva tényleg olyan lesz, hogy mint a kutya meg a macska, alig várják, hogy lelépjen otthonról. Ez kell lesz nekünk. Tehát nagyon-nagyon fontos, hogy az önállóságra nevelés, az érzelmi intelligencia kialakítása, a tisztelet kialakítása az nagyon fontos nemzedéki kérdés ahhoz, hogy a nemzedékek ereje össze tudjon adódni. És bizony itt a terhelés kialakítása, hogy terhelhető jövő nemzedék legyen, ez a nagyszülők és a szülők érdeke is. Minden nemzedék terhelhető legyen. Nekem apám elmondta annak idején, ugye, hogy először is magától értetődik, de mégiscsak el kell mondani, hogy a szülő sikere az, hogy a gyereke sikeres lesz. Nem azt jelenti, hogy jó pénzt keres, meg karriert csinál, hanem az élete sikerül. Én, ha gyönyörködök abban, hogy a gyerekemnek milyen fantasztikus élete van, az annál nagyobb gyógyító erő nem kell. Tehát valószínű, hogy kevésbé leszek beteg, boldogabb leszek, büszke leszek, nyugodtan alszok, mindenféle dolog van öregebb koromban. Ha viszont a gyerekem sikertelen, akkor azért nagyon-nagyon rossz érzésem van. Tehát az én sikerérzetem összefügg a gyermekem önálló, tehát ő önállóan, hogy éli az életét, annak a sikerével. És ez egy érdek, tehát érdekem van. És apám nekem elmondta, hogy az emberek 2 dolog miatt hajlandóak erőfeszítéseket tenni, vagy érdekből, vagy félelemből. Nincsen más. Nagyon sokat gondolkodtam, a szeretet, a pozitív motiváció, nem tudom mi, ezek mind blabla. Néhányan hajlandóak arra is, hogy a pozitív izé. Alapvetően a félelem és az érdek az, ami miatt erőfeszítéseket tudnak bármikor is tenni. És ezért felhívnám a figyelmet arra, hogy érdekünkben áll egy nagyon a terheit boldogan viselő, és a terheiből gyümölcsöket termő, sikerre vivő nemzedéket nevelni. Érdekünkben áll, és a félelem is megjelenik, mert bizony félhetünk attól, hogy ha nem lesz ilyen, akkor az a mi nyűgünk, a mi bajunk, hát nem tudjuk már megváltoztatni, egész végig keresztként fogjuk cipelni a nyakunkba, és egy előző videóval mondtam, hogy úgyis el kell engedjük, úgyis oda kell hagyjuk rájuk, de végig fogjuk nézni azt a szenvedve azt, amit teszünk. Mindegy, hogy ki van túl rajta, ki hol tart, próbáljuk meg korrigálni, bármikor lehet korrigálni. Aki ezt a videót nézi, olyan életszakaszban van fiatalként, középkorúként, az még maga is tudja korrigálni az életébe, az, hogy áll a saját lábára és veszi az élete irányítását a saját kezébe. Ehhez adok itt segítségeket, látásmódot, erőt. De mindenkinek meg lehet lépni ezt, tehát az is lehet, hogy kikapcsolja valaki a videót, ez a puf, kész viszontlátásra, de nem ezért csinálom, hanem azért, hogy egyfajta belső lelki erőt adjak, de adjak kapaszkodót is, hogy működik ez. És akkor elérünk oda is, hogy a nagyszülőknek még van egy nagyon fontos szerepe, feltehetik az életükben az íre a pontot. Tehát amikor gyerekek vagyunk, akkor kritizáljuk a szüleinket, hogy így úgy, amúgy ezt se csinálták jól, azt se csinálták jól, különben is hogy neveltek minket. Amikor szülők leszünk, és gyerekeink lesznek, akkor rájövünk, hogy mi se tudjuk tökéletesen nevelni, tehát mi jobban megértjük a saját szüleinket. És ha mindent megadunk, akkor is úgy fogjuk érezni a végén, hogy hát egy csomó hiányossággal azért csak küzdöttünk, mert hát az aktív időszakban rengeteget kell úgyis dolgozni, rengeteg kihívással küzdünk, rengeteg veszteséget kell elkönyvelni, és ugye még kapcsolatot kell ápolni, szóval elég bonyolult az élet. És amikor eljön a nagyszülőség, tehát azt jelenti, hogy unokák vannak, akkor nagyon jó, hogy nagyszülőként az unokákhoz kell kapcsolódni. A bölcs mindig, soha nem az aktív generációhoz kapcsolód. Egy portán lakó, ugye több nemzedék is úgy volt, hogy nem a nagyszülő a szülőket adjusztálta. A szülők aktív generáció tudja, mit akar, csinálja is meg, viszontlátásra az ő esze szerint az ő sikerét oldja meg. A bölcs mindig a gyermekhez, a második generációhoz, az unokához, dédunokához tud ugye kapcsolódni valamilyen módon. És mindazt, amit gyerekként kritizált, aztán felnőttként majdnem meg tudott valósítani, de még ott is hiányosságai voltak, azt egy harmadik körbe igazán megpróbálhatja átadni ennek a nemzedéknek.
Ha nem törik meg a bizalmi lánc, ha nem hiszi el mindegyik nemzedék, hogy nincs, amit tanuljak az öregektől, mert ezt a nemzedéki láncot mesterségesen megtörik, és azt üzenik a fiataloknak, hogy semmit nem lehet tanulni. Gyerekek, nem azt kell megtanulni az idősebbektől, hogy kell a telefont buzerálni, mert azon nincs is szükség, hanem azt, hogy az élet hogy működik, az emberek hogy működnek, a kapcsolódások hogyan működnek. Ezek örök dolgok. Mi az okozati összefüggések, minek mi a következménye. Ez nem fog megváltozni, akármilyen technológiáink vannak. Ti jobban tudjátok azt, hogy milyen technológiákkal lehet könnyíteni, gyorsítani a dolgokat, de az emberi működésről, a kapcsolatok működésről, a szerelemről, a csalódásról, a család működéséről, a kibékülésről, a megbocsátásról, a háláról, ezeknek a gyógyító erejéről, ezeknek az, hogy hihetetlen mód felemeli a te életedet, hogy ez hogy működik, azt csak is tőlük tudod, mert ők se akarták, aztán megtapasztalták, és most át tudják adni. És ha most meghallgatod, akkor lehet, hogy nem hiszed el, de amikor szükséged lesz rá, pont eszedbe fog jutni. De ehhez neked meg kell hallgatod, mert ha nem hallgatod meg, akkor semmi nincs, ami eszedbe jusson, amikor szükség lesz mindezekre, és amit felsoroltam, kicsit pörges vissza még egyszer, mert nekem sem fog még egyszer eszembe jutni, mert nincsenek erről jegyzeteim, hogy mi mindent soroltam föl, azok mind nagyon fontos dolgok, ami azt hiszem, hogy emberileg elengedhetetlen, és ezeket érdemes a nemzedékek összefogásában és a nemzedékeknek a kapcsolódásában megtanulni. Tehát nagyon-nagyon-nagyon fontos dolog ez. És ha még egyet mondhatok most a vége felé, ugye azt állítják, hogy együtt élni a generációknak egyáltalán nem lehetséges. Az egy förtelem, az egy, hát aki kibírja, az Nobel-díjas. Ugyanezt állítják például arról, hogy együtt dolgozni, férj-feleség együtt dolgozva, hát az a legsúlyosabb katasztrófák egyike, az holdbiztos válás, és ezek butaságok. Nem csak azért tudom, mert a feleségemmel az egész férfiak klubja a misszió, meg férfinő akadémia misszióban mi együtt dolgozunk. Van-e surlódás? Van surlódás, de az, hogy ugyanabban a hajóban vagyunk, ugyanazokat az embereket ismerjük, ugyanazokat a problémákat tudjuk, hogy mi nem csak az otthoni szövetségben, az egész életünk egy szövetség, annak hihetetlen sok pozitív hozadéka van. És még hozzátenném azt, hogy évezredekig minden férj-feleség egy háztartásba dolgozott. Az nem azt jelenti, a nő inkább a házon belül, a férfi inkább az udvaron, de nem a földjeik nem messze voltak valahol, hogy reggel elment a férfi dolgozni, és este jött haza, hanem ott volt a szemmel láthatóan kint az istálló, a földecske kint volt a ház mögött, egymás szeme láttára folyamatosan együtt mozogtak, együtt dolgoztak, összefele rakták a dolgokat évezredekig. És évezredekig a nemzedékek együtt éltek. Tehát ennek, ha van valamire történelmi tapasztalat, hogy ez nem csak lehetséges volt, hanem fantasztikus erőt hordozott magába, akkor ez így van, és mégis az a program, hogy Úristen. Tehát nem az a lényeg, hogy nem lehet ezt megcsinálni, hanem az intelligencia hiányos, önuralom nélküli, gyenge 21. századi ember, aki azt hiszi, hogy sokkal felsőbbrendű minden szempontból, mint a 19-20. századi ember, az nem képes már erre. Tehát ez a csatorna arról szól, hogy mi vagyunk azok, akik ahhoz gyűjtünk erőt, hogy ismét képesek legyünk ezekre, azért, mert akkor be tudjuk gyűjteni a közös munka, vagy a nemzedéki kapcsolódásnak az erejét is. És ez biztos, hogy sikeresebbé tesz, mint azokat, akik nem tudják begyűjteni a férfinő szövetség közös munkájának az erejét, és a nemzedékek közös tapasztalatának az erejét. Ez biztos, hogy azzal együtt többek vagyunk, mint annélkül. Ehhez viszont nem az kell, hogy visszamenjünk a régi, nem tudom, nagyapáink korába, de az kell, hogy legalább olyan önuralommal és legalább olyan intelligenciával rendelkezzünk, mint azok, akik a kényszer hatására tanulták ezt meg. Mi meg magunkat kell kényszerítsük. Ha nem akarjuk, hogy az élet kényszerítsen, akkor magunkat kell kényszerítenünk az önuralomra és az intelligenciának a megszerzésére ahhoz. És talán ez egy jó mérő eszköz is lenne. Persze sokan kellenek ehhez, meg kellenek a nagyszülők, a szülők, mindenkinek kell a részvétele ebbe, ez egy sok szereplős játék, és egyszerre kellene ezt, de talán mindenkit inspirálunk itt erre, hogy enélkül nincs világ, emberek. Hiába akarjuk azt mondani, hogy jaj, de jó, az a 21. század.
a gyengeségeink miatt nem tudunk összefogni, becsatornázni a tapasztalatokat, az értékeket, és támaszkodni rájuk, és egy sokkal stabilabb életet alakítani ki. Tehát legyünk elég erősek ahhoz, hogy csatornázzunk be mindent a saját magunk javára. És ha most a végén meg is kérdezem, hogy én is érzem, hogy néha kemény vagyok, de azt hiszem, hogy ez nem az én keménységem, hanem egyszerűen ez tőlem függetlenül van így. Ez olyan okokozati összefüggés, hogy bizonyos kombinációnak biztos, hogy az lesz a végeredménye. Tehát nincsen más módja, hogy más legyen. Amikről én beszélek, azok a mi kultúránknak az üzenetei. Remélem, hogy felismeritek ti is. Az, hogy mondjuk félelmetes, vagy az, hogy túl sok, vagy inkább arról szól-e, hogy rosszul esik, de tudod, hogy igaz, vagy én is kíváncsi vagyok erre, vagy úgy gondoljátok, hogy én egy ilyen túl kemény figura vagyok, mert azért ennyire keménynek lenni nem kell, és tök egyedi, amit én mondok, és valószínűleg csak az én életemre, vagy az én igyekezetemre, vagy az én véleményemnek az én fantáziám szüli ezeket. Tehát kíváncsi vagyok arra, hogy ti hogyan látjátok ezt, hogy amit itt én képviselek, az egy ilyen világtól elrugaszkodott keménykedés, vagy pedig tényleg olyan dolog, amin érdemes elgondolkodni, mert mindentől függetlenül így van, és mi vagy azzal megyünk, ami mindentől függetlenül így van, és sikerre visszük, vagy szembe megyünk azzal, ami mindentől függetlenül úgy van. Tehát én ezt így látom, de ti lehet, hogy nem. De írjátok meg. Köszönöm szépen, hogy együtt voltunk, és iratkozzatok fel a csatornára, hogyha még nem tettétek volna, hajrá együtt.